mehet, mehet. Most bontjuk ki, jó? Tehát nézzétek, hogy most bontjuk. Mehet, vegyed már, hogy nyissad már. Várj. Na, akkor mehet? Egészségedre. Egészség. Nem, mert ne rögj, nem bajom meg. Várj, már hideg, akkor nem bírom meg. Na, csoki. Na, kicsit hideg. idd már. Na. Nem fogja bírni. Dehogy nem. Nem fogja bírni. De, biztosod. Nem fogja bírni. Nem fogja bírni. Ez egy fasz. Ez egy fasz. A kancsait a szeme egy fasz. Ne beszéljem már. Ez az! Ezt a kurva!